Szép jó estét kívánok! Szeretettel köszöntöm az Origo Média hallgatóit, nézőit itt az interneten keresztül. Valószínű, hogy most már csak itt vagyunk foghatóak, és itt látnak bennünket. Remélem, hogy még Mucsi Antal is velünk van Svájcból, és figyel minket. Ezt azért emeltem ki őt külön, mert ő egy nagy kritikusunk, és nagy rajongónk, és nagy-nagy irodalmárunk. Remélem, hogy továbbra is nézi az adást, és volt türelme a kiállítás megnyitó után velünk maradni. Mint hallható volt és látható volt, Sebestyén Andreának a fotókiállítását nyitottuk meg a mai napon. Megemlékeztünk egy picit a zaradi vértanukról, és hát szóba lett hozva az idősek világnapja is. Tehát több minden ünnepet karoltunk egybe, azt, hogy a pici kis péntekből már legyen egy előszeretett szombat, vagy egy vasárnap, vagy akár egy nagyobb ünnep. Most viszont egy szokásos irodalmi esttel kedveskedünk a még jelenlévőknek és az internet előtt ülőknek, hiszen körünkben üdvözöletünk olyan kortárs költőket, akiket már megszokhattak, saját verseiket fogják publikálni, vagy másokét, klasszikusokat. Úgy hirdettem meg a programot, hogy kívánság műsor is egyben. Tehát aki úgy gondolja, hogy szeretne verset kérni, az megteheti a 72-es körzet 238-888-as telefonszámon, de sokkal egyszerűbb a dolga, hogyha mondjuk SMS-t ír a 0620-530-500, mennyi is a szám, már nem is tudom, most így hirtelen elfelejtem a saját számomat. 515-53-01-es telefonszámot, igen, elnézést kérek. Tehát a saját számomat lassan elfelejtem, tehát 0620-515-53-01-es telefonszámra, ha ír SMS-t, azt itt a teremben olvasható, és rögtön látjuk. Ha esetleg olyan verset kér valaki, amit nem tudunk, nem itt fejből, akkor a következő adásra készülünk. De hát lehet, hogy nem érdemes ebben fárasztani magát annak, aki esetleg kívánságot szeretne teljesítetni velünk, hiszen a költőktől akár a saját verseiket is kérhetik. Ha valakinek van kedve itt a közönség soraiban, nyugodtan bekapcsolódhat, a mikrofon körbe megy, tehát vezeték nélküli mikrofonokat körbe tudunk adni, és megy. Igen ám, csak hogy ezzel az irodalmi rész még nem fog véget érni, mert ha már eljött hozzánk Hobolból a hoboli nagy világsztár Fridrik János személyében, aki nekünk már nagyon-nagyon sok szép örömet okozott itt fesztiválokon, irodalmi esteken és különböző programokon, önálló esteken, akkor egy-két éneket is előad itt nekünk. Tehát akkor azt mondom, hogy indítsuk rögtön egy, mondjuk egy verssel. Ha már egyszer Bajusz József itt ül mellettem, pécsi irodalmár és költő, akkor indítsunk vele. Éppen itt az előbb beszélgettem vele, ezt azért még hozzáteszem, hogy azt mondta, hogy ő itt a legöregebb cinketag. Mondtam, az nem igaz, a legidősebb cinketag, mert a legöregebb meg én vagyok. Tehát ezt csak úgy mellékesen mondtam, mint humort. Köszöntelek nagy szeretettel. Milyen verset hoztál? Mutasd be nekünk. Nyugodtan üljél ám vissza csak, úgy könnyebb. Jó. Természetesen, hát hiszen azért adom át a mikrofont a kezedbe. Bajusz József vagyok, ugye ahogy Zoli helyre igazított, a cinkefészek legöregebb madara, hogy így mondjam, nem a legidősebb, a legöregebb, mert te kisajátítottad magadnak, hogy te vagy a legöregebb. Na, komolyra fordítva a szót, az aradi vértanúkra emlékezzünk, és Lénárd József alkotótársam egyik versét olvasnám fel. Az aradi vértanúk. Hajnaú október 5-én írta meg a 13 halál ítéletet. Közöttük először agyonlőttek négyet, Lázárt és Deseffit, Kisernőt és Weidelt. Többieknek bitófát állítottak, sorbas a kivégzés zajlott, fogat csikorgatva. A nevüket soha ne felejtsétek el. Boltenberg és Török, majd Knézics és Lachner büszkén, hősként mentek, s tovább is miért kell. Leininger
Gen Nagy Sándor, s a miniszter Auli, Damjanics vései, számadásaik. Életüket adták az utókorért, s ti ne felejtsetek el újra emlékezni. Ezt tette Aradon Hajnaúnak keze, személyesen Batyán grófnak kivégzése, szomorú Pest-Budán jobban érdekelte. Sokfelé végeztek ki büszke hősöket, Pest-Buda, távolabb Arad és Kolozsvár, Hajnaúnak hitvány háromszöge halál. Köszönöm szépen. Azt javaslom, hogy akkor így menjünk sorba, ha nem baj, akkor igaz, hogy az előbb beszéltem, de így sokkal egyszerűbb, akkor elmondanék egy verset. Milyen jó a technika, mert hát mégiscsak akkor találtam itt a telefonomba. Tehát Bartolovics Zoltán, Stáció. Vértelen világban hulló véred a rózsák pirosát adják. Életed már nem marokkal méred, csak ahogy a boldogságot hagyják. Menni szégyen, ha nincs hová menni, ki jönne, el is felejtett. Ki az, ki szeretne veled lenni, hogy aztán magad előtt is felfedd? Sovány érzelmek kolduló úton a semmibe kapaszkodnak, mint amikor a zongora húron a dal szerelmetlenségre oktat. Ha múzsa vagy, érettebb virágom, légy a hű, a sose állok. Látóhatáromon mind a három, Atya, Fiú s a Szentlélek vádlott. Mondtam, hogy véret húrt tükrös égres, majd dallal megénekellek. Tövik csonkolt karjaimban égve ez a folytó ölelés a legszebb. Ha melegre vágysz, hát fösvény módra üvegcsébe töltsed nyarad. Én mezítelen lelkemmel szolgamot kortyollak mohón, amint fakad. Kalmárságod nem hiába való, hisz venni jöttem, nem lopni. A nap aranygyapjas ostja, fakó felhőkbe csomagolt ócska holmi. Csak szemed az, mit nem ad semmiért, amint te sírsz, az úgy marad. S majd közösen sírunk tetteidért, amint az utolsó időnk szalad. Nem ért meg senki, tudom és érzem, szirének közt igaz múzsa. Így válik véled majd egyé vérem, ahogy keresztjét az ember húzza. Döfködnek fönt, ellepnek a legyek. Ó, én Lator, már vakulok. Óriások most a havas hegyek, s én még mindig csak rólad hazudok. A titokzatos nő. Nitkiewicz Anna pasztel képkiállítására. Párizsba jártam képzeletemben. Kacagó szél szaladt át a Szajnán. Álmos házakból nézett rám egy lány. Mosolyában újra megszülettem. Misztikusan arca figyelt mereven. A lágy pasztelkép szívem parazsán színeződött már. Új vágy volt az arcán, nyúltam utána szerető percben, de eltűnt a kép, s egy új jelent meg. Az ajtó kinyílt, lassan kilépett a titokzatos, vállán fátyolsál, fején kék kalap, s előttem megállt. Engem vártál egész életedben? Kérdezte halkan, s én ledöbbentem. És akkor egy nagyon régi versem. Várkonyi Judit, szemem alá. Szemem alá csókol játszi fény, szívemre lehel vágyott remény. Karomba sóhajt kelő nappal, nem ölelsz hangos madárdallal. Égről eltűntek a fellegek, rád gondolva lelkem megremeg.
érintésed simogatón lágy, elborít vad, mérhetetlen vágy. Álmom szegletében meglellek, a baljós árnyak mind eltűnnek. Búj vissza szemem alá kincsem, hisz nálad nélkül semmim nincsen. Akkor viszont megkérem, hogy játszunk be egy kis zenét, mert hát Fidrik János meg nagyon-nagyon ott árválkodik egyedül. Nem tudom, hogy az a mikrofon kell, vagy ez, vagy valamelyik másik. Hát ez szerintem jó tökéletes lesz. Lesz. Köszönöm. Hát te már profi vagy. Neked hát, azért megy nagyon. Igyekszik az ember. Légy szíves előről. Köszönöm. Nem hallottam az elejét, bocsi. Ami nem sikerült, tíved messze került, sehol nincs ma helyem. Ezelni arc mind idegen, veled más a világ, senki nem érti talán, hogy miért hajt ez a vágy, pedig ma már más ölel áll. Nincs semmi másom a nagy világon, minket összetart, újra megtalálom. Nincs semmi másom, de mégse bánom. Még mindig várom én, hogy újra visszatérjél. Szívemben él ez a hely, ahol még lennie kell. Valami jónak talán, ha igaz a szó, nincs ami fáj. De kint zord a világ, s megint a szívembe vág. Lehet-e még ez a kép, mi legbelül él, végül enyém. Nincs semmi másom a nagy világon, mi minket összetart, majd újra megtalálom. Nincs semmi másom, de mégse bánom. Még mindig várom én, hogy újra visszatér. Szakik a perc, rohan az út, múlik a lét, mondtalanul. Valami kell a szavakon túl, lángom bennem, ami jól. Jönnie kell, él a remény, égnie kell, ha ébred a fény. Szekik a perc, rohan az út, nem múlhat, nem múlhat az álom nyomtalanul.
Az idén júniusban halt meg Jókai Anna. 2003-ban írta ezt a verset, és adták ki ilyen díszkiadásba. Ima Magyarországért, Ima Magyarországért című versét olvasnám fel. Tehát Ima Magyarországért. Öreg Isten, Nagy Isten, nézd, hogy élünk itt lent, katlamba zárva, csodára várva, csöbörből vödörbe magyarok, itt élünk, se élve, se halva, hurrá, a vödörbe hal van, süthetünk szálkás kis pecsenyét, a friss húst viszi már a fürge menyhét, a menyét, körben a bozótból ragadozók szeme villog, az elhevert csordákon áldozati billog, csitt csak csendesen, nekiács, mormol csak, mormold az imát. Öreg Isten, Nagy Isten, ha te nem, kisegítsen, sovány lakomára novabort kínáltak, s akik ezt megitták, mind boldultakká váltak, csak csendesen, ne siránkozz, bátran szólj elkábult hazánkról. Öreg Isten, Nagy Isten, érted sóvárog ma minden, akik hortyognak szanaszét, vagy ébren vigyáznak síkos savas eső alatt, biz egyformán áznak, csak csendesen, mind, aki lázad, báránybőr jelmezbe figyelik a házad. Öreg Isten, Nagy Isten, erősíts a hídben, hogy ami késik, azért el nem múlik, él még a te nyájad, bárha szőre hullik, csak csendesen nem használ a lárma, mostóha szülők közt még árvába zárva. Öreg Isten, Nagy Isten, más remény nincsen, mint igazad kegyelmed, hogy te szabj végül rendet maradék országnak, adj életes kedvet a lecsonkolt többit, gyógyítgasd, ne engedd önöngyilkossává válni, haza kell találni, csak csendesen, mert vád alá vesznek, jönnek janicsárék, kerék alá tesznek. Öreg Isten, Nagy Isten, nem hoztak, de vittek, a vaklóra azt hazudták bátor, suha alatt kupec lett a pásztor, műholdakkal altat nejlon furujája, dagonyáztattat minket langyos pocsolyába, csak csendesen ne élvezd a táncot, csörgesd, csak csörgesd a vattázott láncot. Fájdalomban boldogult régi jó patrónánk, hegyeink elcsorták, eladó a rónánk, fulladunk a füstbe, a folyónkba cián, sorvasztja a lelkünk, ránk tukmált Isten hiány. Mértékadó értelmiség minden mérték nélkül, hóhér a halottal, cinikusan békül, dús szobákban áll parasztok, a búzát égetik, ők nem a harasztot. Melós vezér nyüszít, úszít, munkás ember helybe fut itt, a hajléktalant rendőr verte, shopping center országszerte. Mocskos pénznek nincsen szaga, gasztól rabult, s gaz lett maga, és a művész búsan kérded, megvették a tehetséget, sirasd őket, ősi anya, zsoldos pénznek nincsen szaga, csak csendesen
hogy Krisztust ítélni végtelen időben mindenkit megtérni. Öreg Isten, nagy Isten, kit kövessünk, s kit nem. Érlej az eszmébe, de a rögeszmét távoztasd, hisztériát űzz el, indulattunk meghajt, a reánk szabott leckét beteljesíthessük, gőgösek se legyünk, kétségbe se essünk. Náci tudat, bolsi tudat, csak állarc a szörnynek, egykép meggyötörtek, lám egymásra törnek, gonosz század elment, nehéz évek jönnek, melegítsd eszünket, okosíts szívünket, biztos, hogy a testvérharc megszűnhet, göngyöld a földgolyót fiad köntösébe, édes hazánkat annak is kellős közepébe, a lapulást, alkuvást váltsa más valódi béke, annyi gyalázatos koronát őrizd meg számunkra, misztikus koronád, csak csendesen, akinek füle van, hallja, a látónak látható, hasad az ég alja. Mindjárt végre érek. Öreg Isten, nagy Isten, mit akarjunk, s mit nem, törvényed vezessen, hogy egy kis nép oda ne vesszen, át ne lyukadjon helyünkön a térkép, ki ne radírozzon a világ lét végkép, serkens fel szolgád a magyarok istenét, kenn meg könnyektől elhomályott szemét, küld le a magasból újra a véres-veres földre, tartsd közöttünk szellemét most és mindörökre. A születés előtt túl hosszú volt az advent, hiszen az életünk hova tovább ráment, mielőtt nem késő, te mondd ki az amment. Köszönöm szépen. Hát én a líra helyett egy picit vidámabbat is hoztam, mert hogy néha ilyen butaságot is elkövetek. Légy ott, légy itt. Egy fekete kis mitugrász a tollát borzolta fel, valahogy úgy, mint a cukrász, kinek krémes a habtej. Ám hősünk nem édes szájú macsócsőrű kisgyerek, neki a tipegő lábú rigólány fenék kerek. Gondolt egyszer nagy merészet, párkányomra legugolt, kapargatta a kőércet, mert hogy ablakon burkolt. Vájfülüként felriadtam, talán a számlát hozzák. Fel is sziszent rá az ajkam, hisz az áramot lopják. Addig-addig kopogtatott, míg zongorához ültem, két kis pöty szeme, jaj, meghatott, hát rögtön hegedültem. Azt sem vettem én vak észre, a húrok belül vannak, addigra már épült fészke, s valaki arra ballag. No, a gombóc, a kis pimasz, ritmus lábával verte, nekem csupán az a vigasz, zenés lett a napkelte. Igen ám, de ő, a mester, mindezt tudta előre, ki is húzta magát sebbel, s így repült a tetőre. Ott aztán, ahogy csak bírta, fütyült, táncolt, tornázott, szíve választottját várta, ki majd le is babázott. Tanúskedjék nekünk e dal, hogy ünnep minden reggel, bár nem kell ahhoz zenekar, ha az ágyamba fekszel. Ott van, mert itt sajnos, oké. Okay. Zsuskának nagy szeretettel küldöm ezt a dalt, ami egy versem. Tudom, hogy szereted. Didereg a nyár, ágakon szalad a szélfuvallat, hallom az ősz szihalk zizzenést. Ökörnyálat húz egy pók, s mulat, hogy megkötözött egy nyári zenészt. Guberálok turkálnak mindenütt, utánuk szalad a sok szemét,
Bence csahol a kapunk előtt, bundája alól mereszti szemét. Avar alatt még reggeli pára, vele alszik a nappali fény, mesztelen csiga, nyáladzó ágya, házatlan, s benne vacog szegény. Ballagamott egy szakállas úr, kabátján a folt lemászni akar. Sétatéri diszkút, zsolnai azúr, fényében zenél kis zivatar. Ha már nem lehet itt velünk Zsuska, akkor egy rövidke kis verset azelőtt, amit választottam. Babosné Nagy Zsuzsanna, szeretnék lenni. Aprócska szeretnék lenni, didergő póknyálon lebegni, hűvös szelekkel tekeregni, holdezüstjén emelkedni, nem csak messziről szeretni, tested melegét keresni. Ezzel is üdvözlöm Inné Zsuskát szeretettel. Most pedig, amit ma hoztam, reggel olvastam ezt az írását Gót Lacinak, és nekem nagyon tetszett, úgyhogy remélem a többiek ízlésének is meg fog felelni. Gót László, az igazság. Volt apám, és volt anyám. Nem voltak szüleim. Az árvaság tanított, milyen ne legyek. Azt is csak a többiek mutatták, milyen az a szeretet. Márha lehet. Az elhatározás kemény volt. Másnak lenni. De csak azt tudja, hogy milyen nehéz, ha génjeibe egészen mást jegyzett a természet és a páros szenvedés. Megtanultam. Nem is az a lényeg, hogy mi igaz, mi nem. Okos a gyerek. A lényeg az, mit mondanak majd rólam, rólad és másokról ők. Az emberek. Igazságnak azt illik nevezni, amit az erősek mondanak. Nagy pofát befogni, rossz dumát dicsérni, csak mert úgy divat. Új nemzedékek jöttek, minden cél hiába. Jó példát mutatni? Az sem volt elég. Másfelé áramlott a világ folyása. Hiába mondom olykor a fészkes fenét. Az én érveimnek vége. Győz a többség. Na meg akik meg tudják győzni őket, akik mindent megtanultak arról, hogyan vezessék meg a kételkedőket. Kezükben alakul a közvélemény, mindeközben durván alágynyúlnak, tétovázás nélkül mindent megmarkolnak, akár puha az a nézet, akár kemény. Gondolom, hogy van még a tarsolyodban a dal, igaz? Akkor megkérlek, hogy gyere ki, és énekelj nekünk valamit. Válassz egy megfelelő mikrofont, ami tetszik neked. Akkor ez jó lesz, jó. És akkor szerintem ehhez a váláshoz kicsit szorosan kapcsolódik ez a következő dal. Mindez az elefántok? Az jó. Tudja, hogy dübörgünk? Az jó. Ez honnan jön ez a hang? Az elején már kétszer hallottam. Késő tán zongol
világ rám rakják, kilépek az ajtón át, ez egy roskadó ház, s te a fényben ott válsz. Zongorán szól egy dal, hogy hangszerbe zár szívem él. Tartozom még egy álommal, s hangom után talán megfordul a szél. Köszönöm szépen. Egy komolytalankodó versemmel folytatnám. Labdarúgás. Olyan csodás a léglevételed, s ahogy azt a labdát átemeled a rátámadó ellenfél felett, s a többieket is kicselezve, már-már ott állsz a kapussal szembe, a sikeres befejezés előtt, hogy azt a megbűvölt labdát belőd, akkor hátulról csúnyán elgáncsolnak. Nehogy már veled együtt örülhessünk egy látványos, megérdemelt gólnak. És a végén a bírótól megkapod büntetésedet, a sárga lapot, mert ő úgy ítélkezik, úgy látta, műesés volt a cselekedeted, s ezt el is magyarázza neked, ahogy felfektetnek a hordágyra. Mi meg dühöngünk ordibálva, mint sportszerűtlen népség, egyszerűen, hogy mások is megértsék. Míg mellettünk az ellenfél tábora, minket bosszantva gúnyosan béget, a stadion megrémült gondoka már is riasztja a rendőrséget. Talán még nem késő, ide érnek, mielőtt egymás felé röpülnének a magunk alól feltépett székek. Köszönöm szépen. Hát nekem máma nagyon mozgalmas volt ez a napom, több okból is, mert hogy sajnos
Ma búcsúztattuk el egyik nagy szeretett tanárunkat, ahol a ravatalozónál és a sírnál is mondtam neki egy-egy versemet. Bár ott elköszöntem tőle, itt a cikke programon belül mégiscsak úgy gondolom, hogy az egyikkel ezt szintén megteszem. Tehát Bartolovics Zoltán búcsúdal Ruppert Edit emlékére. Jaj, alantos, szörnyű hírvivőnek, ki záptojás kedvét a világra önti. Tollától örök mementok nőnek, s a halál leheletére nyelvét ölti. Csak hiszi, hogy szabmog, mi ügetni képes a korokban megbúvó évszakok. Hiszen annak, akinek a tüdeje véres, már nem csokolja meg a holnapot. Elment egy tanár, tanító, ember. Lángra gyúlnak a régi iskola falak. Vörösen ömlő évezredekkel a hajnalpirja immár nélküle hasad. Bár fénye őnéki így is több mindünknél, dalos kedvét most hideg szél fújja. S mert savanyú lett a kovász kenyerünknél, azért dalát csak fütyüljük újra. Kopott padok és kiszáradt szivacs, ennyi csupán, mit keze dermedve őriz. Szívünk dobbanásában nincs vigasz, márvány erezetben a neve a fődísz. Fonnyod a sok levél, a krizantém virul, én, a költő, most elcsendesedem. Rágondolok, mint kisfiú, hozzám simul, a gyertyaviasz égeti kezem. Lénárd József, különös álmok birodalmában. Koncz Eta festőművésznő kiállítására. Különös álmok birodalmában kincseket őriz az arany ígéret. Fénykeresésben eltitkolt vágyak sóhaja halkul, és újra feléled. Mély tudatukból a színek kilépnek, keveredésük, táncuk, formája, nyugalom, béke, a valódi élet dúslombú árnyak harmóniája. Nesz ez a szél is, bokrokban zörej, fűzfának ága hosszában törött el, s a gajak még mindig védekeznek. Vágtató lovak tartják a kezek, portrék, virágok, eltűnt pillanatok, időt simító igaz barátok. Lénárd Józsi kötetében találtam én egy olyan verset, ami szerintem ma nagyon-nagyon ide illene, de most nem ott van kinyitva. Egy pillanat, mert én az előbb kiválasztottam egyet, csak itt elvette tőlem a könyvet. Ez nem az volt. Megvan. Lénárd József, az elrejtett idő. Bíró Lászlóné Varga Gyöngyi naptár és természetfotó kiállításának megnyitójára. Kocsis László terembe készült ez a vers, és ez a mai kiállítás Sebestyén Andu Andreának a képei ugyanezt a hangulatot tükrözik, és mély lélektől lélekig való képeket látunk itt a teremben. Érdemes megnézni, mindenkinek tudom ajánlani, akár a makrók, akár a fekete-fehérek, akár melyik képeit, azt mondom, hogy bárhol a világon megállna a helyét, csodálatosan szép fotók, érdemes megnézni. Messzire néz a szem, s meglát az ember minden vágyó csodát. Az elképzelés fények rögzítése, látható, merész, s a gondolatok közt minden szerepel. Így találkozik a múlt a jelennel.
A megidézett kép új fényszeletét láthatod megint, mint szűnő feledést, ha előhívod a filmet vegyszerrel. A sok keresett fény visszatündöklése művészi látomás. Táncoló kalászok suhogó fényekben nézik a világot, s az elrejtett idő naptárak zenéje. Az órák fénytöredékek percei, benne van a jelen, s a múltat idézi. Én azt gondolom, hogy ezek a képek is itt mindezt a pillanatot örökítették meg, ami nagyon-nagyon méltó arra, hogy nagyon-nagyon sokan megtekintsék. Köszönjük szépen Andreának ezt a mai kiállítást. Józsi, van még valami a tarsajodban? Még belefér. Akkor újra komolyra fordítom a szót. Szintén saját versem. 200 éve született Arany János. Itt a korábbi összejövetelen, így a Toldit szavalta el a művész úr, nagyszerű előadás volt. Na, én is írtam egy kis rövid verset. Arany Jánosra emlékezve, már évtizedekkel ezelőtt tervezték, hogy a Toldit filmre fogják vinni, amiből aztán jól tudott, nem lett semmi. Talán már el is készültek a kosztümök, s az álnok cseh bajnokot helyettesítette volna egy török. De ha így megalázon elkészült volna, ma már az is gondot okozna, mert közben a török is barátunk lett, és be kellene tiltani a filmet, vagy azt a részt ott átírva újra forgatni, s hogy további baj ne származzon belőle, az is magyar legyen, aki le lesz győzve. Köszönöm szépen. És mert azért vannak jó pillanatok is, az egyik ilyen a Cinke programnak egy nagy-nagy rajongója, aki, mint kiderült, Meszesen él, ám nagyon kacifántos úton került a Cinke programba, vagy Cinke programhoz közel. Ugyanis egy vers valamikor nagyon-nagyon régen megjelent itt ebbe az Origóház falain belül, amit aztán Kanadából olvastak föl egészen Pécsig, és így keresték meg ezt a pécsi kis főhadiszállásunkat. Szóval eléggé bonyolult ügy, lehet, hogy nem is nagyon volt érthető. Ám ez a férfi most töltötte be a 80. életévét. Pontosabban 9. hónap 25-én, és erre egy kis köszöntőt írtam neki. Tehát Bartolovics Zoltán, 80. Szabó József születésnapjára. Ó, hiszen csak 80 orgona virult, s kövér hasával ugyanannyi tavasz, bár kopott szerszámom kezemből kihult, ugyanúgy ízlik a nyárvégi barack. A pökhendi szél egyre jobban taszít, mint szilajfa, még állok moccanatlan. Repet kérgem tőle föld felé hajlik, s én súgom az Ave Máriát halkan. Mennyi kismadár gyerek énekelte a hinta palintát ágamról lógva. Most varjak seregét kergetik messze, és dalolják nekem, hogy az élet csoda. Azt mondod, 80. Ugyan, ez semmiség. Tisztán emlékszem anyámra, apámra, ahogy templomcsendben hallgattak misét, s engem kápráztatott a gyertyalángja. Megbékéltem, hidd el, az őszmulással, hisz sok utat bejártam te érted én. Szívemben remegéssel, sáros lábbal, de boldog voltam, amint szeretsz belém. Valahol ima röppen a szobában. Jöjj, kedves, ülj mellém, kocincs most velem. És majd a nevünkkel hirdessék a fában, orgonák közt asszú ezerelem.
zárásként nélkül hallgassunk meg téged, igen. Amíg a Bajusz József pécsi költőnk keresgél, addig azért elmondom, hogy nyugodtan látogassanak el ide a pécsi Origóházba, Pécs Komlőt 94-98-as épületébe, ahol a jótékonysági kiállításunk mellett megtekinthető mától Sebestyén Andreának a fotókiállítása, aki pécsi fotós, és akik velünk voltak, vagy hallgatták a médiánkat, azok megismerhették műveit az irodalmon keresztül. És úgy látom, hogy József el is készült, tehát átadom neki a mikrofont. Ezzel már én többször eldicsekedtem. Én Makón abba a gimnáziumba jártam, ahova József Attila is járt, és még ott tanítottak olyan tanárok, akik már József Attilát is tanították. Tehát ebből következtetni lehet arra, hogy már milyen öreg vagyok. Makón én is. Írogató társaim előtt mindig eldicsekszem azzal, hogy Makón én is annak a gimnáziumnak a padjait koptattam, amiket már előttem József Attila is koptatott, és tanítottak ott olyan tanárok, akik még őt is tanították. De utána mindjárt hozzáteszem, sajnos nekem nem volt szerencsém, engem nem tanítottak, ezért vagyok ilyen tehetségtelen. Ennek ellenére a többieknek köszönettel tartozom, amíg élek, mert belőlem olyan embert neveltek, akikből sohasem lett országunk gyökereit rágó féreg. Hűséges képviselője maradtam a mindig megalázott népnek. Elnézést kérek, hogy ennyire kicséredik magam. Bár hogyha azt mondod, hogy azért vagy öreg, mert hogy ugyanabban a padban ültél, mint József Attila, akkor erre, ez rám is igaz, mert én meg a verseit olvastam, akkor én is öreg vagyok. Hát nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek, akik velünk tartottak ma. Mint mondtam, kiállítás megnyitóval kezdtünk, aztán egy kis irodalommal búcsúztunk el, de akinek ennyi nem volt elég a jóból, az irodalomból, kultúrából, művészetekből, az látogasson el honlapunkra. Nagyon egyszerű, csak annyit ír be, hogy cinke.origo-has.hu, de a legegyszerűbb, ha a keresőbe beírják, hogy Cinke program, és már is megtalálják a honlapunkat. A regisztrált tagok azonnal tudnak publikálni, vagy hozzászólni mások műveikhez, akik viszont szeretnének csatlakozni, annak mindenkinek önállóan regisztrálni kell, és aztán mivel manuálisan engedjük be az ügyfeleket azért, mert hogy túl sok robot regenerálja magát, ezért értelemszerűen egy kis lenyomozás után beengedjük őket a honlapra, és már is föltölthetik legújabb, legszebb alkotásaikat, amik csodálkozásainkra és a csodálatunkra. Köszönjük szépen mindenkinek, nyugodalmas jó éjszakát kívánok! És még a nyugodalmas jó éjszaka előtt szeretném megköszönni Fekete Erzsikének ezt a gyönyörű őszt, amit ide elénk varázsolt, és amit folyamatosan itt a program során résztvevők szemezgettek. Ez valami gyönyörű, úgyhogy ezt szerettem volna megosztani. Úgyhogy nyugodalmas jó éjszakát kívánok mindenkinek. Thank you.